Na szavaztok, srácok! Én Alex vagyok, és itt van vele Vivi. Hello! És ebben a videóban játszani fogunk ezen a pályán. Itt az a lényeg, hogy ki kell szabadulni, mint minden más pályán. Ügyes vagy. És ez körülbelül így ilyen labirintus-szerű lesz. Ott alszik a dagadszar. Hol? Hol Itt alszik? alszik a dagadszar. Itt alszik. Szevasz. Lehet rajta pattogni. Én fogom ezt a padot. Lehet rajta pattogni. Azt látom. Jó van. Na, fogom be ezt a padot, ráugrok, ennyi. Hát várjál. Ennyi volt. Jó. Ennyi volt, kiisítik az obit. Sui. De nem. Hoppá. Hát, Na, eddig nem túl nehéz. Na, majd később lesznek a hát így de ronda volt az a csar. videón kívül az előbb játszottunk. Ugye? Ja, itt vagy. Gyere már. Na, ezt be kell nyomni. Hoppá, hoppá, hoppá. Ha jól tudom, ezen a pályán de lehet ilyen glitcheket letolni. Kajakra. Geci. Lett. Már, hogy mondtad? Mi? Uh. Oké, ezt nem hallotta senki. Na, kapcsolod be nekem. Már akkor... Geri! De mit nyomogatod a gombot, ember? De direkt úgy van csinálva, hogy pont akkor Szia! amikor bekapcsolod. Szia! Hé, azt hittem megvársz. Azt hittem testvérek vagyunk. Na, miért fiús a skined? Nem tudom. Jesus. Muzán Jesus. No. Ide be kell jönni. Itt csak ez a csöves létraköl. Csöves létre. Még egy Itt csöves létre. Ugor. Neked fasz vagy. Oké, ezt mintha nem hallottuk volna. Ugor már te. Ez egy szerencsétlen gyerek. Ugor már te. Szia! Szar vagy. Hát én a levegőn ugrálok neked. Hát de mi a szar? De oldalról ugorjál te. Várj, ez is kell. Az minek? Ezt ledobjuk oda. Jó. Itt rakjuk a deszkaszart. De mit? Ezt megfogjuk, ide rakjuk. Gyönyörű. Gyönyörű. Elkezdődött. Na. Azt beljebb kéne amúgy rakni szerintem. Hogy? Azt se tudom, hogy mit raksz oda. Tökéletes. És most. Igen, ez jó. Na, az úgy tökéletes. Ferdén van, Szerintem az úgy jó lesz. még Azt se tudom, hogy lezuhanunk itt lefele. gyönyörű az ki nem. De akkor egy Jesus vagyok, hogy beleragadok a falba. Itt, erre. Itt, erre. És... Hé, hol vagy? Te hol vagy? És bent vagyok a De dagadszar. várjál, már te rossz irányba mentem. És bent vagyok a dagadszar irodájában. Olyan hirtelen. Azért rám essi. Na. És akkor gyorsan És akkor erre. itt kövessél, József. Én tudom, hogy merre kell már menni. Ja, itt erre. Hát ember. Hol nem látlak, sehol se. Itt nekem itt vagy. Ja? Azt miért nem mondod? Nézz hátra. Hello. Szevasz. Gyorsan fogd már meg a kulcsot! Rohanj. Rohanj, kicsi! Jaj, Rohanj, kicsi! rohanj. Gyorsan, rohanj, kicsi! Fel. Gyorsan fel. Jó, innentől már nem fog követni. Megkövet az agadszar. Nem, most már nem követ. Hopp. Új. Én már cickánypálcán vagyok. Te is. Csak így lazába végig megyek, hallod. Hopp. Mint a Jesus. Hoppika. Így Hoppika, lazán szökik átvándorolt a Hoppika. a vizen. Na. Hoppá. Itt vannak a dagadt boxzsákok. Most kell menni. A dagadt tanárnak a hurkái. Hopp, menjél már. Puf.
Oropika. Oropika. Popika. És Bobika. 468-as szarolt. Ü. Süty. Gyorsan fog meg a kosár. Apát Fog meg a kosárlabda. Oda, és kinyílt. Nekem is kinyílt. Vár, akkor követni foglak. Itt várunk. Menjél már, te dagadt szar. Hé, de engem már követni akar. Ja, és itt a második WC-be. Itt követe... Itt előttem van egy... Futás fali. közben ki lehet nyitni a WC-t? Igen. Mi van, te dagadt szar? Nem tudsz bejönni? Na, erre. Súly. Ne, azt mondta, hogy... Itt le kell dobni ezt a szart. Na, ne szórakozzál. Mi az anyád? Itt megállt. Ez gyönyörű dobás volt szerintem. Jó. Céloz, és Céloz, és és megbassza az anyját. Na. Tudod, nincsen semmi. Hopp. Új. Jaj. Bi. Belerepültem a békönbe. Te vagy a békön ember. Anyád a békön. Beleestél magadba. Jó, én már itt vagyok a csatornába. Na és most Ott jön! látom a hurkáimat. A kezemre gondoltam. Ja. Hoppá. Erre? Tik látom a mappot egy kicsit. Hopp. Szóval Én nem láttam. Na most már erre. nem. De. Nem van. Zotty. Itt megállt a testvérem. Súly. Mit kell csinálni? Itt Itt speedbe kell tolni. be kell lépni Itt a go. turbó. Hoppá. A turbo. A hellből, igen. A hell. Igen, itt a hellből kell zabálni. Nem, tutti juice. Tutti, igen, tutti juice. Vagy Sixo barack tea. Szikszó barackos Ne! tea. ICT. Sixto bácsi. Hoppá. Hoppá. És már 7 perccel szenvedünk ezen a szaron. Hoppá. Szutyi. Ez a szutykos pálya. De már 7 perccel szenvedünk ezen a Jó, szaron. hogy én már eleve gyors vagyok ilyenkor. Hoppá. Hoppá. Ne. Hoppá. Ezt a szutykot. Ott Itt van előttem egy sajtruhás, mosolygós fos. A szup? Az a szup. Hallod, én leestem. És már 8 perce szenvedünk. Az fos. Hát de mi? Én rámentem a sajtra. És ott a sajtdarab. A sajt. De ugye most nem tudom, hol vagy. Én sajt 32 vagyok. Az jó. Én meg a világ túlsó felén vagyok. Én már látlak téged. Brokkoli. Hé! Lehagytalak brokkoli. Mi az, hogy lehagytál? Itt vagyok a hátadba. Itt vagyok segged. Már itt Jöjj óvatosan. most oldalra. Itt most fel. Igen. Igen. Mekkorát fostam. De ez böfögés volt. Na ne szórakozz. Na ne. Itt versenyezni kell vele. Na ne meg. Na, én ülök be. Piros zűd. Az öt szar. De itt ezzel az izével kell versenyezni, nem már. Ez baj. Ez a dagadt picsával. Olyan dagadt segge van. Na. A dagadt szar Na most felad. merre? Hát anya, apja faszát a dagadt szarnak. Itt nem lehet ugrani, te? Az a rossz, mert akkor... Hé, de ne előzzél már, beteg tagadték. De a dagadt szart könnyen lehet hagyni, mert hát, letolja a verseny. De meghaltam. Hogy haltál meg? Úgyhogy le. Ne! De csak versenyezni kell. Versenyezni az apád. Indulj már, te kocsi! Tudod mit? Majd a verseny végén én elindítom újra. Na jó, vesztettünk, és ezért meghaltunk, úgyhogy másik pályán megyünk. De ez majd a következő videóban.